Hetente kellene ápolnunk lábunkat, hogy kiküszöböljük az elváltozásokat. Az ismételt és nagy terhelésnek kitett helyeken ugyanis gyakran jelennek meg bőrkeményedések, melyeket, ha nem kezelünk, komoly problémákat okozhat. A talpon előforduló betegségek közé tartozik még a tyúkszem, melyet időben felfedezve azonnal kezelni kell. Többnyire, ha kisujjal jelentkezik, azt mindannyian tudják, hogy az akkor tyúkszem. De a tyúkszem az egy elég alattomos dolog, és máshol is jelentkezhet. Talpi részeken, az ujjak felszínén, akár az ujjak között is. És azért alattomos még, mert egyfajta gyökeret növeszt. És ha ez a gyökér eléri a csonthártyát, akkor nem csak a tyúkszemünket fogjuk látni, hanem csillagokat is. Tehát nagyon tud fájni. A lábbetegségek egyike sem mondható esztétikusnak, sokan pedig épp ezért műtétre szánják el magukat. A kalapácsúj gyakran bütyökkel együtt jelentkezik a lábon. Fontos, ha valaki vállalja a szikét, mind a két problémát orvosolja, ugyanis akkor áll csak helyre a láb statikája. Nagyon sok beteg jelentkezik bütyök deformitás mellett kalapácsúj panasszal, és nagyon-nagyon kérik csak, hogy a kalapácsújukat operáljuk meg. Én ezeknek a betegeknek el szoktam mondani, hogy való igaz, hogy a kalapácsúj műtét mellett kiegészítve a bütyök műtéti megoldását nagyon gyakran nem okvetlenül tudjuk megoperálni helyi érzéstelenítésben, hosszabb a felépülés, viszont a lábnak a biomechanikáját, a normál struktúráját csak így tudjuk helyreállítani. Az úgynevezett luttal pedig a bokasüllyedéssel együtt a leggyakrabban előforduló lábbetegség. Többek között ezekre az elváltozásokra is fényderítünk Vén nélkül című magazinunkban, amit csütörtök este a Híradó után tekinthetnek majd meg.